Tisztelettel és szeretettel köszöntelek benneteket a mai képviselőtestületi ülésünkön. Köszöntöm jegyzőasszonyt, köszöntöm a hivatali kollégáimat, és akkor a mai testületi ülésnek a napirendjét elkezdenénk tárgyalni. Megállapítható, hogy a testületünk határozott képes, hiszen 4 fő a 7-ből jelen van. 2 képviselő jelezte hivatalosan a munkahely miatti távolmaradását, 1 képviselő nem jelzett semmit, erről nem tudunk, de a lényeg az, hogy határozott képesek vagyunk. A jegyzőkönyvnek a vezetésére felkérem szokás szerint Micskei Dóri kolléganőmet. Akkor én a képviselőtestület részére a meghívóban szereplő napirendre tennék javaslatot. Kiegészítést nem kívánok tenni, hogyha ez elfogadható a képviselőtestület tagjainak, akkor kérem készen is jelezzék. Köszönöm szépen, 4 igen. A mai az első napirendi pontunk Fad nagyközség önkormányzata képviselőtestületének 2023-as önkormányzati rendelete a szociális célú tüzelőanyag támogatás szabályairól című előterjesztés. Kérném Gerendai Ferenc képviselőtársamat, hogy ismertesd a pénzügyi bizottság álláspontját. A pénzügyi és jogi bizottság tárgyalta a napirendi pontot a polgármester úr által javasolt változtatásokkal, módosításokkal, miszerint a 65 év felettieknek a nyugdíj összegéhez kötött megállapodás, és az, hogy kibővülne a jogosultak jogköre a 2 ház, tehát a halmozott, a hátrányos helyzetű családokra is. Ezzel a módosítással elfogadásra javasolja a pénzügyi és jogi bizottság a képviselőtestületnek. Köszönöm szépen, Feri. Akkor egy kis szóbeli kiegészítést tennék ehhez, hogy akkor itt is érthető legyen a testületi ülésen is, amiről bizottsági ülésen beszéltünk. Ugye az előterjesztés tartalmazza részletesen, hogy mekkora összeget nyert a településünk az idén a szociális tűzifa támogatásra. Ez 6.747.510 forint, ez 253 erdei köbméterre elegendő, ez is tartalmaz az előterjesztés, és ehhez ugye önerőként 2000 forint plusz áfa kell az önkormányzatnak biztosítani, az 642.620 forint, amit biztosít az önkormányzatunk, és ugye ezen kívül még az önkormányzatunkat terheli a rászorultakhoz történő kiszállításnak a költségét, ami itt 1.767.000 forinttal terveztünk be a költségvetésbe. Szeretnénk az idén is nyilván eljuttatni a rászorulóknak a megítélt mennyiséget. Ugye a tavalyihoz képest kevesebb, látható, hogy kevesebb az a köbméter, ami rendelkezésre áll. Tehát egy jó 100 köbméterre kevesebb, hiszen tavaly 360 fölött volt az a köbméter, amit ki tudtunk szállítani. Nyilván ennek több oka van, hát emelkedett a tűzifa ára is, nyilván, ez az elsődleges oka. És így kevesebb az a köbméter, amit ki tudunk, rászorulóknak tudunk biztosítani. Ami ennél fontosabb, amit a Feri is említett itt az előbb, csak egy kicsit pontosítanám, ugye a 65 év feletti nyugdíjas korosztálynak eddig a rendeletünkben úgy szerepelt, hogy minden 65 év feletti egyedülálló gyakorlatilag jogosult erre a támogatásra, nem néztünk jövedelmet, semmit. Most azért szeretnénk bevezetni a jövedelem határt, ami egyébként tehát 2 fő, tehát ahol mindkét nyugdíjas él még, és tehát házasságban élnek, ott nyilván a kisebb a jövedelem határ, tehát ott 114.000 forint, az egyfő egyedül élő nyugdíjas esetén pedig nagyobb, 142.500 forint a jövedelem határ. Ezt szeretném egy kicsit megindokolni, ezt a szabálymódosítást, vagy a rendeletmódosítást azért szeretnénk bevezetni, mert sajnos én tavaly volt először rálátásom polgármesterként erre komolyabban. Sajnos a magasabb nyugdíjú, magasabb jövedelemmel rendelkező nyugdíjasok is nyilván, mivel nem volt jövedelemkorlát, jelentkeztek erre a tűzifára, és olyanoknak is juttattunk tűzifát, akinek nem volt rá szüksége, egyébként is gázzal fűt, és hát sajnos tudunk olyanról is, aki megkapta a szociális tűzifát, utána pedig eladta. Ezt nem szeretnénk. Tehát azt szeretnénk, hogyha tényleg ez a szociális tűzifa azokhoz kerülne elsősorban, akik erre tényleg szociálisan rászorultak,
és nincs benne az előterjesztésben, azt is szeretném elmondani, mert Kákonyi képviselő úr nem volt ott a bizottságülésen, hiszen ő nem volt érintett ezen a bizottságülésen, hogy szeretnék egy olyan szóbeli kiegészítő javaslatot még tenni, ami a G pontba lenne, hogy a hátrányos helyzetű gyermeket nevelő családoknak is szeretnénk segítséget nyújtani, tehát beszeretnénk venni úgynevezett nem csak a 3H-sokat, tehát azt szeretném kiegészíteni, hogy eddig csak a halmozottan hátrányos helyzetű gyermeket nevelő családokat támogattuk, most szeretnénk a 2H-sokat, úgymond a hátrányos helyzetű gyermeket nevelő családokat is támogatni, hiszen ezt is tavaly láttuk tapasztalatból, hogy nagyon sok olyan úgynevezett 2H-s család is jelentkezett erre a tűzifára, akinek mivel nem volt benne a rendeletünkben, nem adhattunk ilyen segítséget. Ezért most szeretnénk ezt is kiküszöbölni, tehát nem csak a halmozottan hátrányos helyzetű gyermeket nevelő családoknak szeretnénk segíteni, hanem a hátrányos helyzetű gyermeket nevelő családoknak is. Tehát szeretnénk szélesíteni a körét azoknak, akik tényleg rászorulnak, és tényleg tudjunk nekik adni. A nyugdíjasoknál meg szeretnénk egy kicsit szűkíteni, hogy azok a nyugdíjasok, akik tényleg nem rászorultak erre, azoknak még nem szeretnénk adni. Tehát én azt gondolom, hogy így próbáljuk egy kicsit abba az irányba elvinni az egészet, hogy minél több olyan embernek tudjunk segíteni, aki tényleg rászorul erre. Ezzel szeretném kiegészíteni, úgyhogy erre tennék még javaslatot, mert ez nincs benne az előterjesztésbe. Ezt azóta beszéltük itt át hivatalon belül, hogy ezt még pluszba beraknánk. Tehát azon kívül, hogy beraknánk a 65 év feletti nyugdíjasoknak egy jövedelemkorlátot, a G pontba pedig beraknánk, hogy a hátrányos helyzetű gyermeket nevelő családoknak is szeretnénk segíteni. Ennyit szerettem volna ezt hozzátenni. Annyit szeretnék kérdezni, ezekkel egyetértve, hogy én ezt az előterjesztést átolvasva azt vettem észre, tehát a tavalyihoz képest, tehát azzal, hogy a nyugdíjasok körével is bővül a kör, ez annyira kiszélesíti a jogosultak körét, hogy nagyon föl lesz. Nem, mintha nem szorulnának rá azok is, de például eddig csak a 65 éven felüli egyedülállók kaptak, akik nyugdíjasok voltak. Eddig nem volt arról szó, hogy tehát hogyha házaspár vagy élő, hogyan magyarázzam, párokról van szó, nem csak özvegyről, akkor tavaly évben vagy eddig nem voltak erre jogosultak. Hát itt ebben félreérthető, vagy nem? Hát akkor azt vegyük is ki belőle. Akkor, ha eddig nem voltak benne, voltak benne. Igen. Most az, hogy ettől függetlenül marad, de a jövedelemkorlát azt én nem tudom, de tavaly ez nem volt benne. Nem volt jövedelemkorlát. Igen. Jó, akkor ez viszont jogos, mert én azt nem szerettem volna, hogy még, mert akkor azzal megint mert csak akkor szűkítjük, de bővítjük is egyben. Tehát, igen. Tehát akkor azt... Mert ennek nagyon sokan megfelelnének. Egyetértek, tehát megint csak tehát ugyanúgy a 65 év feletti egyedülállók kapjanak, de ott meg bevezetjük a 142.500 forintos jövedelemhatárt. Jogos. És amit még kérdeznék, hogy ezt csak nyilatkozatban kell kifejezni, vagy igazolni is kell? Igazolni is kell. Jövedelemhatárt idő. Ez nem derül ki. Igen. Jövedelmet igazolni kell. Nem csak nyilatkozni, mert itt csak nyilatkozat van. Hát beírja, de nincs leírva, hogy mellékelni kell a nyugdíjas szelvény. Azt mondja. Igen, a kérelem elbírálása során a jövedelem igazolására és számítására, tehát a szociális igazgatásról szól. Csak a kérelemnél nem látom ennek, hogyan magyarázom, hogy itt a kérelem, abban csak annyi van, hogy nyilatkozik, hogy hány forint a jövedelme. De arról nincs szó, hogy igazolom. Bekérünk jövedelemigazolást. Tehát bekérünk jövedelemigazolást, ez a lényeg. Jó. Ez a lényeg. Be fogunk kérni, mert hát máshogy nem is tudjuk. Azért, mert például az étkeztetésnél szó volt arról, hogy elég a nyilatkozat is. Itt Hát ideig ennek nem volt jelentősége, ezért, mivel nem volt beépítve jövedelemhatár, de mivel most már jelentősége van, ezért is építettük be pluszba ezt a rendelkezést is. Tehát most is egyedülállókra vonatkozik. Igen. Ezt tényleg módosítsuk, mert ez tényleg nem egyértelmű, úgyhogy ugyanúgy az egyedülállóknak segít szeretnénk, és
ezzel a jövedelem határral. Plusz a hátrányos helyzetű gyermeket nevelő, azt megbeszéltük. Akkor is szükség egy főre jutó számításra, mert csak az egyedülálló. Egyedülállóknál, de ott is bevezettünk egy teljes jövedelem határt. mértékben igazad van, úgyhogy ezzel kapcsolatban én is felületes voltam, mert itt voltam végig, és valóban így van, ahogy mondod, hogy egyedülállóként, csak akkor nem volt jövedelem határ. Így van. De ha ezt értelmezem, akkor itt benne vannak a csak teljes mértékben igazad van, azért családokra. mondom, hogy teljes mértékben igazad van. Ezt kár volt belerakni, ez így van. Jó. Úgyhogy ennyi, ez rendben van, és jogos volt az észrevétel, úgyhogy Jó, köszönöm, akkor ezzel a módosítással fogadjuk el. Tehát egyedül ez akkor élő kerüljön 142.500 forintos jövedelem határig kaphat, és berakjuk azt, hogy új pontra, hogy nem csak a halmozott a hátrányos, hanem a hátrányos helyzetű gyermeket nevelő családok is. Tehát ezzel a kiegészítéssel kérném akkor majd a képviselőtestületnek a szavazását. Még annyit szeretnék elmondani, csak hogy itt is elhangozzon. Tehát az innen azon is szeretnék változtatni, hogy ne februárba kerüljön ki a tűzifa a rászoruló családoknak, mert én azt gondolom, az a segítség, hogyha már ünnepek előtt ott van, úgyhogy most úgy szeretnénk úgy fogunk szerződést kötni, nem csak szeretnénk, úgy fogunk szerződést kötni a szállító céggel, hogy karácsony előtt mindenkinek ki fog jutni a tűzifa. Ugye ezért most szűkebbre vesszük a határidőt is, tehát jövő héten az a tervünk, hogy jövő héten meghirdetjük ezt, november közepéig lehet jelentkezni, és november végéig megtörténik az elbírálás, és november végén elkezdjük a kiszállítást, tehát vagy december elején legkésőbb, 2 hét alatt ki tudjuk szállítatni, úgyhogy karácsonyra mindenkinek szeretném, ott lenne a tűzifa, a szociális tűzifa, mert én azt gondolom, az igazi segítség az, hogyha addig ott van, úgyhogy ennyit szerettem volna még kiegészítésként, hogy ezen is fogunk változtatni az idén. Jó, akkor ezek után kérném, hogyha képviselőtestületet szavazásra, hogy aki ezekkel a módosításokkal egyetért, amit megbeszéltünk, egyetért az előterjesztésre, azt kérem készvényesen jelezze. 4 igen, köszönöm szépen. Rátérnénk a mai testületülésünk második napirendi pontjára. A gyermekek óvodai nevelését, iskolai nevelési oktatását ellátó nevelési oktatási intézmény felvételi körzeteinek meghatározásának a véleményezése. Kérném Feri, hogy ismerte ez a bizottság álláspontját. Pénz- és Jogi Bizottság tárgyalta a napirendi pontot, ez éveken keresztül egy ilyen kötelező feladat a önkormányzatoknak, hogy a megyei oktatási intézményeknek a területi elosztását, felvételi körzeteit véleményezze. A Pénzügyi és Jogi Bizottság véleményezést elfogadta és elfogadásra javasolja a képviselőtestületnek. Köszönöm szépen, ehhez kiegészítést én nem kívánok tenni. Kérdés, észrevétel a testület részéről. Ha nincs, akkor szerintem szavazhatunk. Kérném, hogy aki egyetért az előterjesztéssel, az készüljön és jelezze. 4 igen, köszönjük szépen. Akkor következik a harmadik mai napirendi pontunk. Fadnagyközség önkormányzatának a központi nukleáris alapból származó 2024 évi támogatási igénye és költségterve. Ferikém, kérlek, ismert ez a pénzügyi bizottság Pénzügyi és Jogi Bizottság tárgyalta a támogatási igényt és a költségtervet, és a határozati javaslatban szerepelt összeggel a 11.765.460 forint működési célú támogatásra pályázatot elfogadásra javasolja a képviselőtestület. Köszönöm szépen. Ugye ez csak annyit tennék hozzá, ez a TEIT településeknek a támogatása, ami a Paksi Atomerőmű ZRT, illetve az RHK Kft-től érkezik. Ez kimondottan működési célú támogatás, és ezt az összeget minden évben a település üzemeltetési feladatokra használjuk fel. Jövőre is ez a tervünk. Nincs információm arról, hogy növekedne az összeg, sőt egyértelmű volt a legutóbbi TEIT ülésen is, hogy sajnos nem fog növekedni, tehát az idei támogatást fogjuk kapni, amit a Feri az előbb említett, úgyhogy gyakorlatilag erről szól az előterjesztés. Kérdés, észrevétel? Ha nincs, akkor szerintem szavazhatunk. Aki egyetért a harmadik napirendi pontnak az előterjesztésével, kérem készülésen jelezze. 4 igen, köszönöm szépen. Rátérünk a negyedik napirendi pontunkra, a 2023 évi közmeghallgatás időpontjának a kitűzése. Kérem Feri, a bizottság álláspontját. A Pénzügyi és Jogi Bizottság tárgyalta, és a határozati javaslatban szerepelt időponttal a
2023. november 3-ai testületi üléssel egybekötve közmeghallgatást meghirdeti. Köszönöm szépen, nem kívánok ehhez hozzátenni. Kérdés, észrevétel? Annyit szeretnék, hogy talán az előző ülésen elhangzott az, hogy meg lesz teremtve a lehetősége annak, hogy a kultúratlanban egy falugyűlés előtt. Tessék? A vitatott dolgokat, hogy falugyűlést fogsz összehívni. Most ez nem azonos azzal, én nem tudom, hogy... Novemberbe ez egy testületi üléssel egybe tartott gyűlésről van szó. Na most az, ami ígéretként elhangzott, az meghiúsul, vagy nem lesz? Nem tudom, én novemberre terveztem egy ilyet. Nem fog meghiúsulni, valószínű, csak idő nem volt vele még eddig foglalkozni, de novemberben én terveznék egy ilyet. Egyrészt nem csak azért, hogy a vitás kérdéseket, hanem azt is, hogy szeretnék egy személyes tájékoztatást adni a lakosságról sok mindenről, úgyhogy szerintem ez tehát még november 30-a előtt szeretnék egy ilyet meghirdetni, tehát ez megtartásra kerül, így van. Jó, tehát nem akadálya ez ennek. Ez a közmeghallgatás, ez kötelező, tehát ez... Oké. Akkor szerintem szavazhatunk erről is. Aki a közmeghallgatás időpontjával egyetért, kérem készen is jelezze. 4 igen, köszönöm szépen. Az 5. napirendi pontunkra térünk, beszámoló megelőző ülés óta eltelt időszak fontosabb eseményeiről. Ez az én szokásos napirendem. Nem kívánom hosszúra húzni, tényleg csak a lényegről szeretnék beszélni, mert én azt gondolom, hogy mindent kommunikálunk folyamatosan Facebook oldalainkon, honlapunkon, illetve különböző plakátokon mindenhol, tehát én azt gondolom, hogy mindenki, aki egy kicsit figyeli a Faddi önkormányzat működését, az azért elég jól képbe lehet. Hát ugye október vége van, szeptember végén volt egy rendkívüli testületi tájékoztatónk is, ahol tájékoztattam már a képviselőtestületet, hogy hát először kezdem a negatívummal. Az előző testületi ülés óta történt egy újabb komoly, most úgy néz ki, hogy hát hogy is fogalmazzam, hogy ne sértsek meg egyelőre semmilyen jogot. Nyilván ezt diszkréten kell kezelni, de fontos erről beszélni. Tehát egy újabb pénzügyi visszaélés történt az önkormányzatunknál, a polgármesteri hivatalon belül. A pénzügyi csoportunk egyik volt, most már mondhatom, hogy volt kolléganője, sajnos úgy néz ki, hogy visszamenőlegesen, több évre visszamenőleg, akár is folyamatosan pénzügyi visszaélést hajtott végre az önkormányzatunk, és nyilván ezzel a településünk ellen is. Természetesen, amint ez kiderült, utána megtettük azokat az intézkedéseket, amik én azt gondolom, hogy egyértelműen meg kell, hogy tenni minden vezetőnek, tehát egyrészt a munkajogi következményei is megvoltak ennek a dolognak, másrészt pedig a büntetőjogi feljelentést is megtettük. Jelenleg ott tart a dolog, hogy gyakorlatilag a nyomozó hatóságnál van az ügy, most kezdődik majd ennek az egész nyomozásnak az előkészítése. Tehát én sajnos erről többet egyelőre nem is szeretnék mondani, hiszen mivel nyomozás alatt van az ügy, és a nyomozás most kezdődik, ezért nyilvánvaló az, hogy ez a nyomozás majd kideríti és feltárja reményünk szerint a rendőrségi nyomozás, hogy milyen intervallumban történt ez pontosan ez a károkozás, illetve mekkora lesz az a végső összeg, amit majd a nyomozóhatóságok kiderítenek, és majd utána nyilván meglátjuk, hogy milyen ítélet fog születni ebbe az ügybe. Annyit tudni kell, hogy teljesen új alapokra helyeztük azonnali hatállyal a pénzkezelésnek az ellenőrzési szabályait a hivatalon belül, ez megtörtént, tehát erre is egy új szabály lépett életbe, úgyhogy én azt gondolom, amit mi tudtunk, azt megtettünk azonnali hatállyal. Annyit szeretnék még mondani, hogy jó magam, mint polgármester, illetve bízom benne, hogy a képviselőtestület, mert a múltkori rendkívüli összejövetelen minden képviselő így nyilatkozott, hogy én nyugodtan mondhatom szerintem a képviselőtestület jelenlévő tagjai nevében is, hogy teljes körűen elkötelezettek vagyunk az mellett, hogy visszamenőleg is
történjen meg ennek az ügynek a teljes felderítése, és nyilván kiderüljenek azok a dolgok, aminek ki kell derülni, úgyhogy erről ennyit szerettem volna elmondani. A másik dolog pedig, folytatva tovább az elmúlt... Tessék? Ez ilyen, mi is elkötelezett. Tovább mennék az elmúlt ülés óta fontosabb események. A sertéstelepi útra szeretnék egy pár gondolatot mondani. A sertéstelepi úton a kivitelezés zajlik, aki arra jár, láthatja, minden héten van műszaki koordináció. Itt van a kivitelezőnek a műszaki vezetője, műszaki ellenőr, tervezőnk, projektvezető részvételével folyamatosan megy az egyeztetés. Természetesen vannak már előre nem látott dolgok ott is. Egyrészt van egy kábel, azt már említettem a múltkor, ami nem volt ott semmilyen közműtérképen. A sertéstelephez egy hírközlőkábel, ami sajnos nagyon magasan van, hogy úgy mondjam, tehát bőven benne van abban a szintben, amiben nekünk dolgozni kell, úgyhogy most a Telekom, ez természetesen jelezve lett, Telekomtól éppen hétfőn kaptuk meg a levelet, 2,5 hét várakozás után, úgyhogy most megválaszolták, hogy melyik részeken kérik a kiváltást, ezt most a kivitelezőnek majd el kell végezni, nyilván lesznek ezzel kapcsolatos földmunkák, bevédések, stb. Ennek lesz egy költségvetése, az most kidolgozás alatt van. Tehát ez az irányító hatóság felé most elindul egy folyamat, be kell adni ezt a pótköltséget, és nyilván el kell fogadtatni. Nyilván ennek lehet határidő módosítási vetülete is. Tehát a kivitelező, azt szeretném mondani, a fővállalkozó eltökélt, hogy december végéig megpróbálja ezt megcsinálni, de most ez, hogy közbejött, ez már nem biztos, azért ezt szeretném hangsúlyozni. Tehát valószínű, tehát fogunk kérni határidő módosítást is nyilván, de nem biztos egyébként, hogy a kivitelező nem, ha minden összejön és minden jól alakul, akkor akár még december végére be is fejezheti a munkát, de ez most egy kicsit lehet, hogy tolódik, de a lényeg az, hogy a munka megy, ettől függetlenül, tehát a kiváltásokon kívül a munkavégzés az folyik folyamatosan, tehát most már a CKT-t kezdték el egyébként húzni, tehát ott tartunk a szélesítésnél. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez zajlik, és akkor még egy dolgot meg kell említsek, sajnos a kisajátítási eljárás sem sikerült 100%-osan, maradtak bizonyos kisebb 2 négyzetméter, 3 négyzetméter, a legnagyobb terület 139 négyzetméter, köszönöm, tehát nem nagy területekre kell gondolni, újabb kivitelező által felkért kitűzés történt, illetve földmérő kitűzte pontosan a nyomvonalat, és akkor kiderültek ezek a turpisságok. 5 tulajdonos érintett, földtulajdonos, mind az 5-tel természetesen összehívtam őket, volt egy megbeszélés, mind az 5 földtulajdonos nagyon pozitívan állt hozzá, tehát egy nyilatkozatot, gyakorlatilag egy megállapodást írtunk alá közösen, jó magam és a földtulajdonosok a saját területükre nyilván, hogy tehát nem akadályoz, illetve hozzájárulnak a kivitelezés folytatásához, mert ez is fontos nyilván, és természetesen ezzel párhuzamosan pedig elindítjuk az előkészítését ezeknek a területeknek is a kisajátítására. Tehát most már ezzel kapcsolatos volt megbeszélés, most nyilván elindul ennek a dokumentálása, ugye, utána pedig majd előkészítjük az adásvételi szerződéseket, közösen letárgyalva a tulajdonosokkal, ez majd is be fog jönni testületülésre, de mondom 139 négyzetméter a legnagyobb terület, de van akinek 2, meg 3 négyzetméter van ebbe érintve. Tehát ilyen nagyon kicsi, összességében beszélünk ilyen 301 néhány négyzetméterről, ami eddig látszik. Ezt is most elindítottuk, és ezt most az az öröm ebbe, hogy az a pozitív, hogy tényleg minden földtulajdonos pozitívan állt hozzá, tehát nem akassza meg ez a pályázatunk végrehajtását gyakorlatilag, úgyhogy innen is, már személyesen is megköszöntem nekik, de innen is a kamerákon keresztül is köszönet mind az 5 földtulajdonosnak, hogy ez tényleg ilyen pozitívan állt hozzá. Ennyit szerettem volna a sertéstelepi úttal kapcsolatban. A piac pályázat, a termelői piac pályázatunk, egyeztetések zajlottak több héten keresztül projektvezető, tervező jelenlétébe. A terv és a általunk megrendelt terv és az általunk a tervező által kidolgozott terv és a hozzá kapcsolódó tervezői költségvetés sajnos kicsit elszállt, hogy mondjam, költség szempontjából, ezért finomítanunk kellett nyilván a műszaki tartalmat, és finomítanunk kellett a költségvetést. Ezek megtörténtek, átdolgozásra került a költségvetés, átdolgozásra kerültek azok a tervrészletek, amihez kapcsolódik a költségvetés, közösen megállapodtunk a tervezővel, és így már
úgy néz ki, hogy eljutunk oda, hogy ki tudjuk írni a közbeszerzési pályázatot reálisan, tehát úgy, hogy a rendelkezésre álló, amit megnyertünk pénzösszeget, a körüli összegből ez nagyjából meg is lesz reményünk szerint valósítható. Úgyhogy ezek az egyeztetések lezajlottak. Novemberben ki fogjuk írni a közbeszerzést a termelői piacra. Esélyünk van rá, hogy legkésőbb január elejére lesz kivitelezőnk, nyertes kivitelezőnk, és akkor jövő június 30 a megvalósítás. Abban az időintervallumban ennek a kivitelezése abszolút belefér, mivel könnyűszerkezetes épületekről beszélünk, gyakorlatilag térkövezésről és épületgépészeti, meg villamos munkákról beszélünk. Én azt gondolom, hogy hogyha évelején megkötünk a nyertes kiviteletet, meg tudjuk kötni a szerződést, akkor ez jövő június 30-áig abszolút kivitelezhető is ez a munka. Úgyhogy ezzel is szépen haladunk előre. A belterületi utak melletti nagyobb kátyúzások mennek, azt akár láthattátok, ha jártok, több helyen zúzott hozattunk, a Fatodi Kft. Végzi ezeket, próbáljuk nyilván egy kicsit enyhíteni a nagyobb göddöket az utak mellett. A folyamatos település fenntartási munkák mennek, és a karbantartási munkák is az önkormányzati intézményeknél, mert sajnos mindig van probléma, tehát minden héten jut valami, úgyhogy vannak meghibásodások, elhasználódások, nyilván ezeket próbáljuk a lehető legjobb tudásunk és anyagi lehetőségeink szerint mindig javítatni vagy pótolni. Ezek is folynak. A programjainkról hadd szóljak, mert az is fontos, hogy novemberben készítik elő a lányok a művelődési házba a tavaly elkezdett adventi rendezvénysorozatunkat, tehát ugyanúgy szeretnénk az idén is december 3-án lenne az első vasárnap adventi ünnepségeket tartani, koncerteket szeretnénk szervezni, vagy szervezünk is, tehát mind a 3-án, 10-én és 17-én decemberben lennének ezek az adventi rendezvények, mind a 3 vasárnap délután 4-től tavalyi elkezdett hagyomány szerint gyönyörű koncert lesz, élő koncert a templomban, mindig más fellépővel, és természetesen kirakodóvásár a műfáznál, illetve mindenféle büfések, vendéglátósok érkeznek, úgyhogy én bízom benne, hogy ahogy tavaly ezt elkezdtük, hagyományteremtő céllal is nagyon sokan voltak kint, én bízom benne, hogy az idén is nagyon sokan kilátogatnak, és jól fogják magukat érezni egy kicsit az ünnepi készülődés jegyében. Én ennyit szerettem volna elmondani még a programokról. Én ennyit gondoltam mára, bármi kérdésetek van, azt tegyétek föl, vagy észrevétel, akkor azt beszéljünk róla. Már a képviselőtestület tagjait kérem, hogyha van valami ezzel kapcsolatban. Józsi bácsi. Nem tudom, szóba fog-e kerülni az, amit utólag küldtetek ki a, minek mondják, fizetős. Azt én küldtem ki nektek. Igen, azért, mert ugye már többször téma volt, hogy a kolléganőmet kértem a Kingát, hogy írja röviden, tehát hogy az ügyintézési folyamatot lássátok, hogy folyamatban van az ügyintézés. Erről korábban beszéltünk, én is, sőt, még segítségem is felajánlottak. Tehát lényegében itt tehát nem erről lett volna szó, ami itt le van írva, hanem megvan itt a nyilatkozat arról, hogy új felhasználó, tehát nem kéne más, csak a mérők felhasználó, tehát a ott lakóknak a nevére kéne a mérőket átírni. Hát most és a többit utána őt intézni. Józsi bácsi, az van leírva. Ez eddig tartana, utána nem tartozna az önkormányzatra. Figyelj. Legalább a 2 lakásnál így kéne csinálni. Ezek be vannak adva, az van oda leírva, ha elolvastad azt az e-mailt, amit a Kinga összeállított, tehát ezek vannak folyamatban, csak sajnos. Ugye láthatod, hogy több hónapon keresztül nem történt semmilyen reagálása az EON részéről, akkor újra elkezdte a Kinga fölvenni velük a kapcsolatot. Tehát még egyszer mondom, tehát én nem kívánok erről többet beszélni testületülésen se, mert nem a mi kompetenciánk. Ezt az EON-nál be kell valakinek menni az EON-hoz, és akkor meg fogja látni, hogy megy az EON-nál az ügyintézés. Tehát az EON-nál úgy megy az ügyintézés, hogy bemész, természetesen fogadnak az ügyfélszolgálatos kollégák, kitöltetnek veled papírokat, azt mondják, hogy ennyi, és akkor vársz egy hónapot, 1 hónap múlva újra visszamész, nem történt semmi. Tehát ez a küzdelem folyik folyamatosan. Tehát szeretném elmondani, én nem kívánok ezzel órákig erről beszélni, mert nincs értelme, mert nem nálunk pattog a labda. Tehát azért irattam le a kolléganőmmel, a Kingával, hogy tavaly óta, tehát a Bölcsföldi Árpád, a műszaki vezető, tavaly elindította, azt is szeretném mondani, a napelemes rendszereknek gyakorlatilag az EON felé a beüzemelését. Egyetlen egy házra, az 5 ház közül egyetlen egy házra kaptunk visszajelzést, a Tasnál utcára. A másik 4 is ugyanúgy be van tavaly ősz óta, tehát 1 éve be van adva,
És egyszerűen az EON-nak nincs rá kapacitása, hogy előre lépjen. Annyi lenne csak az előrelépés, hogy inverter felszerelés, az ő dolguk, te is tudod, meg a óra kicserélése. Nem jut el az EON idáig. Nem jut el az EON idáig, tehát egyszerűen nem vádaskodva, vagy nem. Ezek tények sajnos, ezek a tények. Én ebből többet nem tudok kihozni, tehát mi rajta vagyunk az ügyek intézésén, a kolléganőm rajta van, én csak azért küldtem ki a képviselőtestületnek a tájékoztatást, hogy lássátok, hogy foglalkozunk vele. De nem tudok mit kezdeni ezzel az ügyintézéssel. Nélkül nem lehet megcsinálni. Tehát ezeket alá kellett volna velük írni, tehát nekik kell intézni. De alá is van iratva. Hát a Kinga intézi. Kinga kim volt náluk személyesen, mindegyiknél, és alá is iratta Józsi bácsi. Hát és ez annyit fog jelenteni, hogy a nevükre fog a számla majd érkezni? A nevükre lesz most iratva az óra, igen. Ez tehát nem az önkormányzat, hanem átiratjuk. Az ő nevükre, ha láttad, az új házakban, nem csak a felújított házakban, hanem az új házakban is, akik élnek szociálisan rászorulók, az ő nevükönre kerül az óra, és ők gyakorlatilag hát ugye feltöltőkártyás órák lesznek, ugye ez a lényeg, hogy ők akkor annyit töltenek mindig, amennyi éppen lehetőségük van rá. Így van. Jó? Tehát folyamatban vannak az ügyek. Jó? Én nem tudom, hogy folytatjuk. Egy rövid kérdésem vagy kérésem lenne. Hogy magyarázom, ezt feltétlenül meg kell tennem. A legutóbbi 2 fadi, minek mondják, napilap, fadi hírekben megjelent cikkre. Azt hiszem, hogy a közérdekű információként közreadott leírás, amit a polgármester közreadott, amit rólam szól, azt hiszem, hogy egy választék megilletne engem is, szeretném, ha ez itt a de elnézést, Józsi bácsi, ezt már megtetted a korábbi testületüléseken, meg jelenleg a közösségi médiában te egy sorozatot indítottál el, ami most én is reagálhatnék arra a sorozatra, látod, nem teszem egyébként, a Facebookon se fogom megtenni, mert nem kívánom ezt tovább folytatni. Tehát ezt a szélmalomharcot, ezt a vagdalkozást én nem kívánok tovább ebbe elemenni. Te is leírod majd szépen, előbb-utóbb gondolom befejezed a sorozatodat, vagy ameddig akarod írod. Én megcsináltuk azt a videót, amit fölraktunk, illetve amit a újságban lenyilatkoztam, én többet erről nem kívánok most már beszélni, mert még egyszer mondom, nem érzem, abszolút nem érzem ebbe a témába sem a saját felelősségemet semmiképpen nem érzem, amiről te értekezel. Az, hogy a képviselőtestület tagjai, akik már 2019 óta itt vannak ebbe a képviselőtestületbe, milyen felelősséget éreznek, ők ezt elmondták, vagy éreznek-e felelősséget feléd, ezt is elmondták. Én azt gondolom, megszólalt már be az ügyben az jelenlévő Ervin is, a Feri is, de a nem jelenlévők is megszólaltak, képviselők. Tehát én szerintem mindenki elmondta a véleményét. Tehát Józsi bácsi, egyet érts meg, én nem kívánok tovább ezzel foglalkozni, mert rengeteg olyan ügy van, ami ennél számomra sokkal fontosabb, és a jövőt szeretném faddon építeni. Nem a múlttal akarok már foglalkozni. A jövőt akarom építeni, és én azt gondolom, hogy mindenki elmondta ezzel kapcsolatban, amit akart. Ha te folytasd a sorozatodat, írjál, amit szeretnél, de én tovább ezzel tényleg nem kívánok foglalkozni. Én értem, de a helyi lap eljut mindenkihez. Az internet nem jut el mindenkihez. Jó. Azt hiszem, hogy nekem is jogom lenne ahhoz, hogy válaszoljak. Akkor kérlek, mondd el. Kérlek, akkor mondd el. Meg lesz erre a lehetőség, vagy nem? Ne, mondd el, hát kérlek, akkor mondd el. Nem mondom el, hanem a lapban megjelentetni egy hasonló cikket, mint amit rólam írt. Tehát arra egy válaszcikket. A labban van egy terjedelem, azt gondolom láttad az én írásaimat is. Igen. Ha abba a terjedelembe elég neked az, ami jó, akkor lesz rá lehetőség. Hát én többet biztos nem írok róla, mint amit te is. Meg fogjuk adni a lehetőséget neked, de én arra szeretnél kérni, hogy most már testület ülésekről ezt most már zárjuk ki ezt a témát. Én azt gondolom, minden képviselőtársunk, én is, te is, mindenki elmondta a véleményét ezzel kapcsolatban. Én elmondtam, én más nem tudok mondani, ha van bármilyen bizonyítékot, tedd meg a följelentést. Én azt gondolom, hogy mi nyugodt szívvel alszunk ez miatt, akár a képviselőtestület tagjai, meg mi is, vagy én is. Én nem tudok kezdeni, és nem is akarok már ezzel mit kezdeni. Én még egyszer mondom, ennek a településnek én azt ígértem, és azért választottak meg, én azt gondolom polgármesternek, hogy a jövőjét építsem. Nem kívánok már tovább a múlttal foglalkozni. Jó? Tehát én ezt szeretném lezárni, ezt a történetet. Köszönöm. Bocsánat, ezzel kapcsolatban egy pár mondatot én is szeretnék, hogy Kákonyi úrnak is, meg polgármester úrnak is, hogy igazándiból, ahogy mondtad is, én elismertem a részfelelősségemet, és elismertem azt is, hogy sok mindenben hibáztunk, de csak az hibázik, aki dolgozik. Ez az egyik. A másik, a következő pedig az, hogy erről, amiről beszélünk,
Ez most így ez az adok-kapok, remélem, hogy be fog fejeződni. Ezt mondtam a polgármester úrnak. Egy hivatalos közleményt ki kell adni, hogy ezek a dolgok, ezek 2017-től kezdődtek például a roma pályázat, meg egyéb. Tehát ezek mind úgy vannak valóban, hogy örültünk annak, hogy be tudtuk fejezni a pályázatot, hogy ezt elfogadták, megvolt, hivatalos átadás megtörtént. Kákonyi úr keresett egy másik lehetőséget, hogy bele tudja rúgni ebbe a pályázatba. Tehát ezzel Józsi valószínű, hogy jót akartál, de ez fordítva sült el. Ezek a dolgok a 90%-ában tényleg valóban a múlt. Most itt a településen belül a lakosság körében úgy van ez napirenden, hogy a jelenlegi képviselőtestület, a jelenlegi polgármester, itt mindenki hibázott, mindenki bűnözött, mindenki korrupt, mindenki olyan, hogy kihasználta a lakosságot, senki nem mond igazat évek óta, ez nem így van. Tehát te is írtál olyanokat, amik nem valós dolgok, én nem akarom ezt tovább színezni, meg tovább élezni ezeket a dolgokat. Polgármester úr, arra kérlek, hogy egy hivatalos közleményt akármilyen formátumban légy szíves tegyél közzé, hogy a településen ne legyenek ezek a találgatások, hogy ez most kinek a sara, minek a sara, miért volt ez, miért volt az. Ez ekkor történt, ez gyűrűzik tovább. Ezek a dolgok valóban most már csak gátolják a településnek a fejlődését, gátolják a település jó hírét, mert ezeket a dolgokat most ugye kikerülnek a nyilvánosság elé, közbeszerzés, ez az amaz, hogy van olyan a képviselő testületi tag, aki az önkormányzatot kárára is megteszi ezeket a bejelentéseket. A közbeszerzési pályázatoknál is majd fog szájról szájra terjedni ez a hír, mint a népmese, hogy figyelj, úgy pályázzám, hogy lehet, hogy valamiért majd belét kötnek, vagy valami. Tehát az egy százal vége. Én azt szeretném, hogy ez tisztázódjon mindenképpen, és ez az adókapok, ez most már a Facebookon, meg minden egyéb más fórumon ez szűnjön meg, és ezt csak azzal tudnánk lezárni, polgármester úr, hogyha csinálsz egy hivatalos közleményt, amit a lakosság előtt tisztán lezárja az ügyet, hogy mi volt, hogy volt, mint volt. A részfelel, én mondom, én is elismerem a hibámat, mert én is itt ültem, én annyira megbíztam a Jánosba, hogy megpuszítam a békát, mert lehet, hogy hercegnő lesz belőle. Tehát ezeket a dolgokat én mindenképpen elismerem, hogy benne voltam ezekben, de mondom, csak az hibázik, aki dolgozik, és sajnos ezek így jöttek le. De ezeket tisztázni csak így lehet, ahogy mondtam, hogy ne legyen Facebook, meg ne legyen, nem kell. Józsi írjon, amit akar, nem kell, most én nem, ismét azt mondom, hogy nem akarok senkit megbántani, nem akarok senkit megsérteni. Én nem mennék le arra a szintre, hogy keszombeteg legyek, de bocsánat, én csak ennyit szerettem volna mondani. Köszönöm szépen. Hadd reagáljuk erre először egy pillanat, hadd reagáljak én is. Józsi bácsi, megkapod a lehetőséget az újságba, válaszolhatsz rá. Feri, a másik dolog. Tehát semmiféle, tehát én a magam részéről nem kívánok semmilyen további magyarázkodást senki felé, semmilyen további fölkerült egy részletes videó, amin rajta volt, hogy mi, hogy, merre, meddig volt a testületi ülésre is, volt egy szavazás ebben a testületben. Én azt gondolom, a szavazás megtörtént, ez az egyik. A másik, egy dologra vagyok még hajlandó, amit az előbb elhangzott. A novemberben én mindenképpen szerettem volna összehívni egy élő lakossági tájékoztatót, mint polgármesteri fórumot. Természetesen nem erre vonatkozóan, hanem az elmúlt nagyjából bő egy éve vagyok polgármester, én mindenképpen terveztem egy ilyet, hogy kicsit a lakosságnak egy úgymond komplett beszámolót adni, és esetleg megbeszélni azokat a problémákat, amiket a lakosság lát. Ott egyszer vagyok még hajlandó ennek teret engedni, ilyen hivatalosan, de ott úgy vagyok hajlandó teret engedni, hogy meg fogom hívni a projektvezetőnket, meg fogom hívni a műszaki ellenőrünket, aki ebbe a projektbe a legjobban érintett volt. Őnek is meg kell adni a szót, én azt gondolom, mert itt most már mindenki meg van vádolva, Józsi bácsi által mindenki meg van vádolva egyébként, akkor már hívjuk oda azokat az embereket is, akik még legjobban meg vannak ebbe vádolva. Itt volt egy projektvezető, volt még egy műszaki vezető, meg van egy műszaki ellenőr. Mind a három hajlandó eljönni, felvállalva a nyilvánosság előtt, mert beszéltem velük, ezt még meg fogjuk tenni novemberben, ott erről még beszélünk, mindenki elmondja röviden, tömören a véleményét, az álláspontját, és én tényleg arra kérek mindenkit, hogy zárjuk le ezt a történetet, Józsi bácsinak megadjuk a választ az újságba és zárjuk le a történetet, mert
mert még egyszer mondom, nincs értelme ennek az egésznek, tehát értelmetlen. Megkaptuk, ha úgy vesszük, akkor a Józsi bácsinak mondom, a Józsi bácsinak a bejelentésére megkapta, én azt gondolom, a kivitelezés a büntetését, ha az önkormányzat is kapott egy büntetést, senki nem tagadja, hogy voltak kisebb hiányosságok, azt sem tagadtuk soha, hogy sajnos a kivitelező nem olyan minőségi munkát végzett, ami elvárható lett volna tőle. Most is, hogy tudjátok, jövő héten megint jön vissza, megint javítani fog. Tehát higgyétek el, hogy én a kivitelezővel szemben is, amit lehet, elmondtam a múltkor is, mindent megteszek, hogy amíg a garanciás időszak van, a lehető legjobb, úgymond gyenge minőségű munka kicsit pozitívabb irányba elmozduljon. Tehát folyamatosan van csesztetve, hogy így mondjam, a kivitelező is, folyamatosan van abajgatva a műszaki ellenőr is a mai napig, folyamatosan itt van a műszaki vezető is, tehát mindenki ugyanúgy kötelességének érzi, aki ebben a projektben részt vett, tehát senki nem menekült innen szeretném hangsúlyozni. Ugyanígy itt van a műszaki vezetőnk, ugyanígy itt van a műszaki ellenőr, ugyanígy itt van a kivitelező, tehát folyamatosan ezek a dolgok folyamatban vannak. Én még egyszer mondom és lezárom, ennél többet nem tudok tenni. Nem is akarok már ezért, mert már nincs értelme az egésznek. Tehát én is azt kérem mindenkitől, hogy meg lesz ez a novemberi fórum, Józsi bácsi leírja a gondolatait az újságba, és zárjuk le ezt a történetet, mert így van. Tehát egyrészt én már egyébként lezártam magam szempontjából, mert már nem akarok beleragadni, még véletlenül se. Meg még egyszer mondom, 1000 más, sokkal fontosabb kihívás van előttünk. Nagyon jól tudjátok, a képviselőtestület is beszéltünk, már több más projekt van folyamatban, már teljesen más élvez prioritást. Tehát én ezt lezárom, a magam részéről lezártnak tekintem, innentől kezdve. Köszönöm szépen. Ervin? Szeretném megkérdezni, hogy van-e rá mód és lehetőség, hogy ugye most elindul a fűtési szezon, és a sportcsarnoknak a fűtése elég kritikus. Olyan értelemben a kritikus, ugye a 11 darab sötétsugárzóból talán 2 vagy 3 működik. Én ugye ígéretet tettem azt, mivel ugye a napi munkám oda köt a sportcsarnokhoz, hogy én annak a fűtési hőfokát azt folyamatosan ellenőrizni fogom, meg ugye egyeztetünk, hogy majd Bölcsföldi Árpi bácsit kihívjuk is, hogy megnézze. Ugye most még nem indult el a csarnokba fűtés, mert nem releváns, még ugye jó idők vannak, nem kellnek, jövő héten őszi szünet. De hogy esetleg arra lenne lehetőség, hogy legalább azt a 2-3 működő fűtőtestet átnézetni, hogy kitisztítatni. De ugye ehhez kell emelő, mert ugye nagyon magasak. Én azt gondolom, hogy inkább ugye a biztonság érdekében, meg a magunk megnyugtatása érdekében, hogy erre tudunk-e esetleg olyan szakembert keresni, aki ezt meg tudná valósítani. Hát szakember az van, de hogy ki fogja ezt elvállalni, azt nem tudom neked megmondani, mert ezekre a úgymond nem valami korszerű technológiák, minden gázszerelő óckodik, hogy hozzányúljon, vagy bármit csináljon, de megpróbálunk valakit keríteni mindenképpen. Meg nyilván annyira rendbe tesszük, hogy biztonságos legyen, de ugye azt beszéltük, meg tudjátok, hogy én nagyon bízom benne, hogy a Grón ZRT-nél ugye a közbeszerzés elindult, a közbeszerzésnek a lebonyolítása, én nagyon bízom benne, hogy jövőre már nem kell ezeket a gázkazánokat szinte sehol használjuk, meg tudjuk ezt a nagyon komoly fejlesztés és beruházást a településen csinálni a közintézményeinknél, ugye benne van a sportcsarnok is, hál' Isten, belevettük. Úgyhogy én bízom benne, hogy az utolsó teret kell, így kikínlódjuk ezzel a fekete sugárzós gázfűtéssel, de a biztonság miatt nyilván kerítünk valakit, jó? Jövő héten ezt legkésőbb mindenképpen megoldjuk. Jó, esetleg annyit tudok, hogy ha utána járok olyan sportcsarnokok működtetőjénél, akik foglalkoznak ilyen sötétsugárzókkal, hogy ők a szervizelést, vagy esetleg a javítási költséget kéne, hogy több telefonszámuk van esetleg, akkor tehát van nyilván több gázszerelő, tehát akivel te is tudod, dolgozunk, helyi is van, nem helyi is van. Csak tudom, hogy mindegyik próbálja lepasszolni, mert egyik se akar vele foglalkozni igazán. Most az, hogy oda majd kocsi vagy mit tudom, mobilállományt csinálunk, majd azt megoldjuk, hogy jutnak föl természetesen. Na mindegy, jövő héten ezt megpróbáljuk. Jó, rendben, jó, köszönöm. Jó, én azt gondolom, hogy átbeszéltük ezt a napirendi pontot, akkor ha megengedtek, akkor ezt a napirendi pontot itt ugye szavazásra nincs szükség, ezt lezárnánk. És akkor van egy zártülési nap. Ez a kérdések, interpellációk volt már ez az Ervinnek a hozzászólása, mert én is szeretnék ahhoz. Jó, hát akkor kérdések, interpellációkban még folytatjuk, Ferikén, mondjad. Ja, jó van, csak egy dombori lakos mondta, hogy
van egy olyan probléma, hogy kint vannak a táblák, kint vannak az útbaigazító táblák, minden, de a Dombori öreg falu nincs úgy jelölve, és volt olyan, hogy mentő lement az üdülő területre, mert nem tudta, hogy az öreg fiú volt. Egy olyan tájékoztató táblát, hogy most tudom, a Dombori öregfalu még 400, 800, 600 méter, tehát egy ilyen valamit, hogyha esetleg lehetne még pótolni. Meg szintén egy másik olyan, hogy a Dombori utca nincs jelölve. Ezt nem tudom, nem voltam kint, én csak a lakossági bejelentést adom tovább. És én ezzel le is zártam, tehát azért mondom, hogy ezeket, hogyha tudnánk pótolni, az... Igen, Dombori utca valami hiányzik, ez pótolva lesz, ez folyamatban van a kivitelező részéről. Dombori öregfaluba bármilyen táblázással már csak jövőre tudunk foglalkozni, mert az idei projektnek ez nem volt része nyilván, de jövőre fogunk vele foglalkozni. Most annyi fog történni még, hogy az útnak a Dombori üdülőfaluval szemben, az útnak a jobb oldalán is van egyébként ott utca, üdülőfaluhoz tartozó, az is készül az a tábla, az még az idén fölkerül, vagy kikerül, tehát az rendben lesz. Az öreg faluval meg jövőre visszatérünk, tavasszal maradjunk ennyibe. Az, hogy hiányzik utca, ezt tudjuk, ezt meg is írtuk már, aki készítette a táblákat, tehát ez folyamatban van ennek a kijavítása. Jó? Jó, akkor más nincs, akkor lezáratjuk szerintem ezt a napirendet, és akkor megengeditek, akkor átérnénk az utolsó napirendre, mai utolsó napirendünkbe, ami zárt ülés keretében. Ja, bocsánat, ne haragudj, most tényleg csapongok, csak meg már máshol is van egy olyan kérdés, hogy megszavazta a képviselőtestület a kerékpárúttal kapcsolatban, volt egy ilyen nem peres eljárás, amiben egy kártérítést a tulajdonosnak megszavaztunk, és abba az ügyben még nem történt semmi. Hát nem kártérítést, hanem a telekvásárlást. Tehát most konkrétan a Hermann Józsefről van szó, hogy elmérés történt a kerékpárútnál, és történt egy megállapodás. És tehát nem történt még arra semmi lépés, hogy fizetünk, nem fizetünk, vagy lesz határidő, vagy nem lesz határidő. Hát erre adásvételi szerződésünk van, aláírt adásvételi szerződés. Igen, aláírt adásvételi szerződés van, és ez ugye az önkormányzatot kötelezni valamilyen határidőn belül, hogy ezt az összeget átutaljuk, vagy fizessük, és nem történt még lépés. Tehát itt nem azt akarják, hogy azonnal fizetni, hanem egy olyan, hogy esetleg egy megkeresést, hogy jövőre tudjuk fizetni, vagy tehát hogy legyen belőle valami lépés. Német Magdi. Azért nem tudom, miről beszélünk. Ezt nem tudom, mert én ezt tegnap előtt este hallottam, hogy még nem kaptak. Most ez akkor bocsánat, ha azóta kifizettétek, azt nem tudom, hogy ki lett-e vagy sem. Kifizetés nem? Én is úgy emlékszem, hogy ezt már rendeztük. Akkor, mert mondom, megnézzük, jó, hogy most miről van szó. Tehát az, amire adásvételi szerződésünk igen. Volt a Hermann Józsékkal, az ki lett fizetve, én is úgy tudom. Mert nekem ő mondta, mert tegnap előtt egy más ügyben voltam lent, és kérdezett engem. Mondtam, én annyit tudok, hogy megkérdezem itt a testületi ülésen belül, hogy történt-e valami? Ezt a Magdi után néz, aztán... De ha megtörtént, akkor elnézést, akkor... Jó, akkor én is úgy tudom, hogy megtörtént, de megnézzük, jó? Jó. Mindenképp. És most már tényleg befejeztem, bocsánat. Jó, oké. Na, akkor térjünk rá az utolsó napirendi pontjunkra, amire zárt ülést kell meghirdessek. Akkor a mai testületülésnek a napirendjét végigtárgyalt a testületünk. Köszönöm szépen a képviselőtestület tagjainak a munkát és a kollégáimnak a közreműködést. Köszönöm szépen.